Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ebben a Farming Simulator 25-ös tutorial videóban. A mai részben meg fogjuk nézni, hogyan tudunk modokat letölteni és használni a Farming Simulator 25-höz. Itt kétfajta megoldás létezik, ugye az egyik az a konzolos verzió, a másik pedig a PC-s verzió. Konzolos verziónál csak ez a letölthető tartalomfül működik, ez PC-s verziónál is értelemszerűen működik, tehát konzolon ide be tudunk jönni, meg PC-n is, és akkor le tudjuk tölteni a modokat. Ugye, hogyha ide bejövünk, akkor látszik, hogy milyen kategóriák vannak, mi van telepítve, mit lehetne frissíteni, milyen DLC-nk van, vagy extra tartalmunk. És itt a kategóriák fülnél, ugye ez konzolon is elérhető, például van vetéshez, kombájnos betakarításhoz, meg egyéb dolgokhoz mindenféle mod. Egyelőre sajnos még nem túl sok mod van, mert hát most jött ki a játék. Viszont itt van a keresésfül, ami, ha jól emlékszem, a Farming Simulator 22-ben nem volt, és itt most már akkor tudunk keresni, bár megmondom őszintén, hogy nem igazán mondjuk fend. Hát nem igazán dob így ki nagyon semmit. A lényeg az egyébként, hogy itt van külön egy választható opció, ugye, hogy kizárólag crossplay modok megjelenítése, tehát hogyha együtt akarunk játszani PC-n és konzolon, akkor ezt tudjuk benyomni. A lényeg az, hogy itt mondjuk kiválasztunk, szeretnénk berakni magunknak egy ilyen teherautót, és belemegyünk ebbe, megnézzük, hogy mit tud. Oké, 16 megabyte, ezt telepítjük, rányomunk, hogy telepítés, hozzáadta a listához, és ez egyébként pikpak már le is jött, ugye, hogyha megnézzük itt a telepítve, akkor mutatja, hogy ez már hozzá van adva, le van töltve. Ezt tehát akkor konzolon és PC-n is meg lehet együtt csinálni, megnézzük a karrierben játéknál. Itt ugye ki kell jelölnünk, hogy mi az, amit szeretnénk használni. Van ugye összes kijelölése, törlése, de az a lényeg, hogyha nincsen kijelölve, akkor nem fogja betölteni a játék a modot. Elindítjuk, be van jelölve, hogy ugye töltse be. Elindítjuk a játékot, és akkor ugye a boltnál meg fog jelenni, meg fogjuk tudni venni, és használni fogjuk tudni ezt a járművet. És a későbbiekben valóban lesznek mapok, további felszerelések, mindenféle kiegészítők, kis traktorok, közepes traktorok, nagy traktorok, kamionok, pick-upok, minden. Tehát ha beléptünk a játékba, akkor itt a teherautóknál ugye idáig tartanak a gyáriak, és ez itt már egy mod, ő az a Volvo FH16, amit beraktunk, és akkor ki tudjuk bérelni, bele tudunk ugye tabolni, és tökéletesen működik. Tehát innentől kezdve tudjuk használni ezt a kamiont, és bármi olyan más modot, amit le fogunk tölteni innen a belsős részről. Innen ki is léphetünk, ennyi az egész, semmi extra nincsen ebben, egy teljesen jól működő rendszer, és ugye ez PC-n és konzolon is elérhető. Na most, hogyha PC-n játszunk, sajnos ez a része már ugye a konzolosoknak nem elérhető, vannak különböző honlapok, és rengeteg mod van. Ugye, hogyha fölmegyünk az internetre, a legelső az a ModHub. Ez a ModHub összességében megegyezik azzal, amit előbb a játékon belül a letölthető tartalomnál láttunk, viszont itt kényelmesen lehet keresni, és a kategóriák által könnyebben lehet megtalálni modokat, mert itt teljesen külön van minden szedve, és csak arra klikkelünk rá, amit szeretnénk berakni. De például ugye itt is ez van ez a FH16, amit az előbb már letöltöttünk, de például itt van ez a Akko Alice. Most ezt lefogjuk, nem is ezt fogjuk leszedni, hanem ezt a Johnnyt fogjuk leszedni. Ugye itt ugyanúgy ráklikkeltünk, láttuk, hogy ki csinálja, mennyibe kerül, stb. És nyomunk egy letöltést. Ugye ez már akkor le van töltve, még nincs berakva a helyére, viszont le van töltve. Na most a másik megoldás, ugye PC-seknek, hogy nem a ModHubon keresünk, hanem keresünk valamilyen Farming Simulator 25-ös modos oldalt. Van rengeteg, a King Mods-tól kezdve, mindegy, most itt a Farming Simulator 25-re fölmegyünk. És majd, hogyha lesz sokféle mod, MTZ, Rába, ki mit szeret, akkor megkeresi, és megnézi, hogy neki mire lesz szüksége. Itt például most ez a Placeable People Roleplay, ez tök jól néz ki, le lehet rakni ilyen NPC-ket, és akkor
kicsit dekoráljuk a játékot, de bármi mást is lehetne leszedni. A lényeg az az, hogy rámegyünk, ugye itt leírja, hogy nagyjából mit tud, és akkor lenyomjuk itt a download modot, ugye meg kell kreálni a letöltési linket, és utána pedig le kell tölteni a modot. Ugye most, hogyha két modot letöltöttünk, a John Deere 7810-et és ezt a PPR-t, ugye a elhelyezhető karaktereket, akkor ugye bemegyünk a böngészőnkbe, és van 2 darab zipünk. Minden egyes mód, amit használunk a Farming Simulatorhoz, annak zip a végződése, mert azt kezeli a játék, és ugye itt van benne a mindenféle egyéb file, de az a lényeg, ugye itt írja, hogy ez a John Deere 7810-esnek a belső kinézete, ugye ha belementünk a tömörítésbe, ezt a 2 letöltött modot bele kell másolnunk, ugye a dokumentumok, My Games, Farming Simulator 25, és ott van a mods. Tehát ezt, amit letöltöttünk, beledobjuk oda. A mods könyvtárban nekünk már 3 dolog lesz, mert a Volvo FH16, amit a játékon belül leszettünk, az is ott van, mert itt tárolja ugye a mods könyvtárban. Tehát Farming Simulator 25, ahol telepítettük a játékot, mods könyvtár itt tárolja a modokat. És beraktuk még emellé az FH16 mellé a People-t és a John Deere-t. Tehát van most 3 modunk nekünk. Hogyha elindítjuk a játékot, akkor most már a játékon belül ugyanúgy meg fogjuk tudni nézni ezt a 3 modot, mert ott kell lennie mind a 3-nak. És használni is fogjuk tudni őket. Sajnos ez a konzolosoknak már ugye nem elérhető, ezért nincs nekik például MTZ, meg a egyéb többi, amit nagyon szeretnének, de hát sajnos nincsen. Tehát ha belemegyünk a letölthető tartalomba, akkor itt van, hogy le van töltve ugye a FH16-ot innen belülről töltöttük, a John Deere-t azt kívülről töltöttük, de ugyanaz, mint hogyha innen töltöttük volna, tehát hogyha itt belemegyünk, akkor itt már eltávolítás van, tehát nem telepíteni tudjuk, hanem eltávolítani, mert már fönt van. És ugye van nekünk egy Objects People mod, aminek hát itt nincsen képe meg semmi, de a lényeg az, hogy az is egy mod, amit beraktunk, és szeretnénk kipróbálni. Úgyhogy ha belemegyünk a játékba, akkor ki kell az összes modot, amit letöltöttünk, jelölni, hogy töltse be. Ugye mind a 3 itt van, és elindítjuk a játékot. Ugyanúgy bent kell lennie a modnak, vagy a modoknak, amit a könyvtárakba beraktunk, mint amit innen belülről töltöttünk le a letölthető tartalomnál. És amint betölt a játék, meg is nézzük a Johnnyt, hogy néz ki. Ugye bemegyünk a boltba, ha minden igaz, ez talán kis traktor volt? Nem, akkor ez közepes traktor volt, ugye? Igen, odáig tart a gyári járműsor, és akkor innentől itt van a John Deere, ugye ez már mod, oda van írva, tehát innen is fel lehet ismerni, mod, ugyanúgy megvásároljuk, és akkor bele fogunk tabolni, a boltnál kell lennie, itt van, tehát ugyanúgy működik a Trackes, ez már egy mod, és ugyanúgy tudunk vele dolgozni. Na most, hogyha ez működik, akkor már csak egyet kell megnéznünk. Ugye ezek az NPC-k itt a építkezésnél lesznek elérhetőek valószínűleg az egyebeknél, legalábbis itt kellene őket elérnünk, és akkor itt ugye rá tudunk közelíteni, hogy hova akarjuk őket elhelyezni. Ha minden igaz, akkor igen, itt vannak, ugye vannak mindenféle NPC-k, vannak nénik, bácsik, vannak testőrök, vannak akik jobban fel vannak öltözve, vannak akik kevésbé vannak felöltözve, vannak egyéb nénik is, és ettől függetlenül van itt például nekünk egy ilyen kedves emberke, őt valamerre ide beállítjuk ide a épület elé, lerakjuk, tehát ez a mod is működik, le tudtuk rakni, és szevasz pajtás, mi a helyzet? Nagyban megy a meló, igaz? Igaz, jól van, köszönjük szépen. Tehát mind a külső oldalról letöltött mod, mind a belső részről letöltött mod működik, úgyhogy összességében ennyit kell tudni a modok letöltéséről és használatáról. Úgyhogy remélem, hogy segített ez a videó ennek a kérdésnek a megválaszolásában. Hogyha igen, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!